A Mi Hazánk mozgalom Virradat programjának egy nagyon fontos programpontja a no-go-zónák törvényes felszámolása. Azt jól látjuk, hogy Magyarország egyre több településén jönnek létre olyan településrészek, vagy akár olyan település maga, ahol gyakorlatilag a magyar állam képtelen betartatni a törvényes rendet. Ezek azok a településrészek vagy települések, ahova nem mer bemenni a mentő, ahol az ingatlanok értéke felére, harmadára esik vissza, vagy akár eladhatatlanná válik, vagy az történik vele, mint a mögöttem lévő ingatlan esetében, amelyet tulajdonképpen illetéktelenek hordanak szét, és a tettesek az esetek nagy részében soha nem kerülnek elő. Nyugodtan mondhatjuk, hogy ezeken a területeken egy élet munkája megy tönkre. Ráadásul kialakul egy olyan szubkulturális közeg, amelyben bizony nagyon sokszor az erőszaknak van nagy szerepe, amelyekben a könnyű drogok gyorsan terjednek, és nagyon sok esetben az igénytelen életmód jelenik meg, elfolyó szennyvízzel, háztartási hulladékkal. A Mi Hazánk mozgalomnak megvan a programja ezeknek a no-go zónáknak a törvényes felszámolására, amely a honlapunkon olvasható. Ennek három nagyon fontos eleme van: a törvények szigorítása, a hatósági munka sokkal hatékonyabb átétele, és a gyermekvédelem teljes reformja, benne a családtervezési hatóság létrehozásával. Ezekről majd részesebben a későbbi videókban is fogok beszélni, de ami talán a legfontosabb, hogy nem csak leírt programunk van, hanem ezek felszámolására megvan bennünk a politikai akarat is.